Ézsaiás könyve 25. rész, a megváltottak hála éneke. Uram, te vagy Istenem, magasztallak, dícsérem neved, mert csodákat vittél véghez, ősrégi terveket, való igazságot. Mert kőhalommá tetted a várost, az erődített várat romhalmazzá, a bitorlók palotája nem lesz város, soha többé föl nem épül. Ezért tisztelt téged az erős nép, téged fél a hatalmas nemzetek városa. Mert erős vára vagy a nincstelennek, erős vára a szegénynek a nyomorúságban. Oltalom az ivatarban, árnyék a hőségben. Mert a hatalmaskodók dühe olyan, mint a kőfarra zúduló zivatar, mint hőség a szikkatföldön. De te megalázod a harsány bitorlókat, mint a felhő árnyéka a hőséget, elnyomod a hatalmaskodók énekét. Isten lakomát készít a sionon készít majd a seregek ura ezen a hegyen minden népnek lakomát zsíros falatokból, lakomát újborral, zsíros velős falatokkal, letisztult újborral. Ezen a hegyen leveszi a leplet, amely ráborult minden népre, és a takarót, amely betakart minden nemzetet. Véget vet a halálnak örökre. Az én uram, az úr letörli a könnyet minden arcról, leveszi népéről a gyalázatot mindenütt a földön. Ezt ígéri az úr. Ezt mondják majd azon a napon, itt van a mi Istenünk, benne reménykedtünk, és ő megszabadított minket. Itt van az Úr, benne reménykedtünk, vigadjunk és örüljünk szabadításának. Móáb megaláztatása Mert az Úr keze nyugszik ezen a hegyen, Móábot pedig eltapossák lakóhelyén, ahogyan a szalmát trágyalébe tapossák. Széttárja benne kezeit, ahogyan széttárja az úszó, ha úszik de az úr megalázza gőgjét, hiába csapkod a kezével. Kőfalakkal megerősített fellegváradat ledönti, lerombolja, ízzé porrázúzza.